Nemrég volt nálam egy vendégem, aki mesélte, hogy van két kollégája. Az egyik egy ilyen nagyon pozitív, optimista ember, akihez, hogyha odamész, hogy van valamilyen probléma, akkor valószínűleg úgy fog reagálni, hogy semmi baj, majd megoldjuk. A másik kollégája pedig egy ilyen negatív ember, akinek az életében bármi történik, az nagy valószínűséggel rossz lesz. Dumáltunk arról, hogy milyen érdekes, amikor van ugyanaz a helyzet, és van két ember, aki átéli ugyanazt a helyzetet, majd azáltal, hogy ők két külön nézőpontból nézik ezt az adott helyzetet, milyen más érzelmi állapotba fognak kerülni ezáltal a helyzet által. Egyszerű példa, gyönyörűen esik most is a hó. És esett tegnap is, viszont tegnap nem maradt meg. Ma viszont igen. És nagy valószínűséggel lesznek olyan emberek, akik erre úgy fognak reagálni, hogy jaj, de szép, de örülök, hogy van ezen a télen hó, meg többször is volt már hó ezen a télen, előző télen nem nagyon volt, és most meg itt egy gyönyörű, szép kis fehér telünk van. És biztos tudok majd hógolyózni, meg szép a táj. Így áll hozzá ehhez. És lesz több olyan ember valószínűleg, aki meg úgy áll hozzá ehhez, hogy bazd meg, hideg van, latyak van, nem megy a villamos, nem tudok kiállni, és így tovább, és így tovább, és így tovább, hogy nem tudok kiállni a kocsiba. Csak már agyamba befejeztem a mondatot, de nem mondtam ki. A lényeg, hogy lesz olyan ember, aki ehhez pozitívan áll hozzá, és lesz olyan ember, aki ehhez negatívan áll hozzá. Egy másik sztori ehhez a témához kapcsolódóan az az, hogy nemrég reggeliztem a tesómmal, és én nem sokára fogok írni egy írásbeli vizsgát, amiről lassan nem ártana elkezdeni készülni. Viszont kérdezte, hogy ezzel hogy állok, meg hogy így mit gondolok róla. És egyből azt mondtam, így reflexzerűen valamiért, hogy pedig próbálok egy pozitív ember lenni, de mégis egyből azt mondtam, hogy hát van egy-két téma, amit ilyen nagyon felesleges rizsának tartok, és hogy így nem tudom, így nincs hozzá kedvem. És utána, miután így befejeztem a kis mondandómat, utána egyből mondta, hogy jó, de figyeld már, Gergő, az is tudás. És tök értékes, hogyha tudod, mert még profibb leszel azzal, hogyha azt is tudod. És bármikor felmerül majd valamilyen beszélgetésben, akkor te azt is tudni fogod. És eleinte még úgy kicsit így az agyamban így küzdöttem azzal, hogy nem, nincs igaza, rossz témák. De aztán utána rájöttem igazából, szerencsére ott már a helyzetben is, hogy igaza van. Igaza van, és én állhatok sokkal pozitívabban ehhez a vizsgához, és örülhetek annak igazából, hogy ez egy ilyen motiváló elem ahhoz, hogy én egy csomó hasznos tudást megtanuljak, amit lehet, hogy mondjuk eleinte feleslegesnek érzek, de majd idővel egész biztos vagyok benne, hogy össze fogom tudni kötni más dolgokkal, amiket már tanultam, és ezáltal sokkal nagyobb lesz a tudástáram az életben, vagy a világban való tudással kapcsolatban. És miután elkezdtem így nézni, és most is, hogyha így nézem azt a vizsgát és a rávaló tanulást, sokkal több kedvem van hozzá, és sokkal pozitívabb, sokkal jobb kedvű vagyok miatta. Mert hogy nem úgy vagyok vele, hogy lesz egy-két felesleges téma. Van még egy sztori, hiszok még egykor teát, és akkor sztorizok tovább. Egy harmadik sztori, és hogyha ezt is elmesélem, akkor ilyen hihetetlenül negatív embernek fog tűnni, de nem baj, majd elmondom, hogy ezeket miért osztottam meg. Tegnap volt nálam egy másik vendégem, és ő mesélte, hogy ők majd írnak egy kis érettségit, most a rendes érettségi előtt márciusban. És ott is valamilyen reflexzerűen én már így magamba építettem azt a véleményt, hogy amikor van egy kis érettségi, a rendes érettségi előtt, hogy az mennyire rossz, mert hogy miért szivatják tovább az embereket, és hogy én is úgy voltam, amikor én írtam ilyet, vagyis nekem kellett volna, mert én megúsztam még a karantén miatt, de akkor is úgy voltam, hogy az még faszomnak sincs kedve erre tanulnia. És erre azt mondta a Span, miután megosztottam vele is ezt a gondolatomat, hogy hát én szerintem ez kicsit ilyen feleslegesnek tartom, és miért kell szivatni az embereket.
És erre mondja ő, hogy amúgy igen, valamennyire nem jó, de azok, akiknek rosszabb a jegyük, ezzel a kísérettségével tudnak simán javítani egy jegyet, mert 400%-os jegyet kapnak rá, és simán fel tudják ennek segítségével javítani az évvégi jegyüket, illetve így is úgy is meg kell majd tanulni azt az érettségére, akkor might as well start earlier, érted? Hogy akkor miért ne kezdene el a kis érettségére tanulni, és elsajátítani azt a tudást, ami az érettségére így is úgy is fog kelleni. És kicsit ilyen bénának is éreztem magam, hogy akkor amúgy teljesen igaza van, és hogy én is állhattam volna sokkal pozitívabban a dologhoz. Viszont azért mondtam el ezeket a kis történeteket, mert ezeken ismertem fel, hogy amúgy tényleg mennyire egyszerű amúgy egy boldogabb embernek lenni. És hogy mennyire egyszerű amúgy egy sokkal pozitívabb életet élni, amit sokkal jobban élvezünk. Mert kizárólag csak annyi a feladatunk hozzá, hogy minden apró helyzet, ami történik velünk, azt egy lehetőség és pozitív, orientált irányból közelítsük meg. Hogy jó, igen, van ez a helyzet, van ez a vizsga, de mennyire értékes lesz majd az a tudás, amit megtanulok emiatt a vizsga miatt. És nem az, hogy meg kell tanulni egy-két felesleges dolgot. Ami amúgy nem is felesleges, hogyha abból a szempontból közelítjük meg, hogy értékes tudás. Szóval lesz a kísérettségi. Miért kell szivatni? Nem. Tök hasznos, hogy én tudok javítani a jegyemen, ha tanulok rá, illetve így is úgy is meg kell tanulnom, elkezdem most. És kizárólag azért vettem fel ezt a videót, vagy azért csinálom ezt a videót, hogy magamnak is üzenjek, és az összes videómat igazából egy ilyen önmagamnak való üzenetnek szánom, vagy fogom szánni majd mostantól, ha az eddigieket nem úgy csináltam, már nem emlékszem, hogy legyünk egy kicsit pozitívabbak. Csak annyit kell hozzá csinálnunk, hogy minden egyes helyzetet, amivel kapcsolatban megosztanánk a véleményünket, vagy amivel kapcsolatban érzelmek merülnének fel bennünk, vagy megfontolnánk, hogy mit gondolunk erről az egészről, próbáljuk megtenni egy plusz lépést, és próbáljuk meg ezt a pozitívabb irányból megközelíteni. És én is majd mostantól, és eddig is mindig próbáltam egy pozitív ember lenni, és azt gondolom, hogy egész ügyesen bravúrozok ezzel kapcsolatban a mindennapjaimban, de mindig lehet hova fejlődni, és én is máskor, ha felmerül egy olyan, hogy valaki kísérettségit ír, akkor szeretnék úgy hozzáállni, hogy de jó lehetőség, a vizsgám, ami lesz. Úgy szeretnék hozzáállni, hogy de jó lehetőség, a hó, ami van, úgy szeretnék hozzáállni, hogy de jó, hogy esik a hó, és hogy szép, amikor kinézek az ablakon. És most nem jut eszembe más egyéb helyzet, de tucatnyi egyéb lesz még, amihez pozitívan lehet hozzáállni. És tényleg csak annyit kell hozzátennünk, hogy egy kicsit, még régen, amikor gondolkoztam ez a témán, csináltam egy ilyen kis rajzot, aminél lerajzoltam egy házikót, és a házikónak az egyik oldalát ilyen nagyon szépre csináltam. Meg nem vagyok nagy rajzművész, szóval ilyen kis pálciká ember type rajz volt, de a lényeg, hogy megrajzoltam a kis házikót, rajzoltam az egyik oldalhoz virágocskát, szép ablakot, meg napsütést, és így tovább, és a másik oldalt az direkt ilyen komoran csináltam meg, hogy kicsit törött már a ház, el van hajolva már a virág, nem jó, szürkeség van ott, és így tovább. És elképzeltem, csak itt közben szétbontom a gatyámat, elképzeltem, hogy én az egyik oldalról átsétálok a másikra. Hogy a mindennapjainkban, a különbözőféle helyzetekben sokszor először meglátjuk egy helyzetnek a lebomlott, romos, szürke oldalát, de hogyha megtesszük azt a plusz egy-két extra lépést az agyunkban, és kicsit teszünk azért, hogy mi átsétáljunk a túloldalra, és megnézzük ennek a helyzetnek a jó oldalát is, akkor annyira egyszerűen vagyunk képesek sokkal jobbkedvűek és pozitívabbak lenni, hogy igazából miért ne tennénk meg azt a plusz egy-két lépést, és élnénk egy sokkal jobb életet. Csak azért, mert egy másik nézőpontból kezelítünk meg különböző helyzeteket. És én gondolom azt is,
hogy mivel hogy a lehetőségek az életünkben, legyen az nem tudom, karrierbeli lehetőség, vagy nem tudom, párkapcsolatbeli, vagy bármilyen egyéb magánéleti, pénzügyi, tök milyen, bármilyen lehetőség, ami felmerül, a lehetőségek azok pozitív energiájúak szerintem. És hogyha mi, mint emberek, nem vagyunk pozitívak, nem igyekszünk minden helyzetben a jó dolgokat nézni, vagyis a pozitív oldalát valaminek, akkor a lehetőségeket is sokkal kevésbé fogjuk felismerni, és sokkal ritkábban fogunk felismerni egy tök jó lehetőséget, csak azért, mert nem pozitívan állunk hozzá a mindennapjainkhoz, meg a különbözőféle helyzetekhez. Szóval az üzenet, amit szeretnék itt átadni ezen a videón keresztül, az az, hogy let's be more positive a következő napokban, hetekben, hónapokban. Próbáljuk meg az apró kis helyzeteket, amik felmerülnek, amikkel kapcsolatban megfogalmaznánk a gondolatainkat, próbáljuk meg egy picit egy pozitívabb nézőpontból megközelíteni ezeket. És amikor beszélünk valamilyen témáról, mondjuk valaki panaszkodik valamiről, akkor próbáljunk benne találni valami jót. Én is meg fogok próbálni találni benne valamilyen jót, és most azt majd kiemelem. Mondja, hogy ez és ez nem jó, ez történt, és ez szar. Akkor nézd, próbáljunk meg elgondolkozni azon, hogy de amúgy ebben a helyzetben ez nem is olyan rossz. És akkor ezt osszuk meg vele, és osszuk meg magunkkal is, mert egy másik elméletem az az, hogy az érzelmi állapotunk az attól függ, hogy hogyan rakosgatjuk a súlyokat az elménken belül, és az, hogy mi hogyan rakosgatjuk, és mindjárt elmondom, hogy milyen súlyokra gondolok, hogy hogyan rakosgatjuk ezeket a súlyokat, fogja megszabni, hogy milyen lesz az érzelmi állapotunk, milyen kedvünk lesz. Képzelj el egy mérleget, az egyik oldalára tudjuk rakni a dolgokat, amik negatívak, a másikra tudjuk rakni a dolgokat, amik pozitívak. És értelemszerűen, amelyik irányba billen a mérleg, olyan kedvűek leszünk. És amikor történik velünk valamilyen rossz, és ezt mi az elménken belül rosszként, negatívként fogjuk fel, akkor raktunk ezáltal egy súlyt a negatív oldalára a mérlegnek. Ha viszont történik valami, és eleinte rosszként látjuk, majd gondolkozunk egy kicsit tovább, és meglátjuk, hogy amúgy ebben a helyzetben mi is, ami jó, akkor ezáltal mi rakunk egy súlyt a pozitív oldalra. És a mindennapjainkban szerintem minél több súlyt rakunk a mérleg pozitív oldalára, annál jobb kedvűek tudunk lenni, és igazából mi más lenne a célunk ebben az életben, hogy jókedvűek legyünk, és ezáltal, hogy mi jókedvűek legyünk, segítsünk mindenki másnak is jobbkedvűnek lenni, és én amikor jókedvű vagyok, akkor sokkal szívesebben adok, sokkal szívesebben hallgatok meg másokat, sokkal szívesebben adom át a helyemet, sokkal szívesebben segítek valakinek, sokkal lelkesebb vagyok azzal, hogy jó hajakat vágjak, sokkal jobb vagyok abban, hogy új dolgokat találjak ki, amiket tudok csinálni, amikkel még egy kicsit hozzá tudok adni a világhoz. Amikor jókedvű vagyok, sokkal inkább tudok felvenni videókat, vagy sokkal hajlamosabb vagyok felvenni egy jó kis cut-talkot, vagy bármihez hasonló. Szóval szerintem nem csak önmagunknak, de az egész világnak sokkal jobbat fogunk tenni azzal, hogyha egy kicsit pozitívabbak leszünk, pakoljunk minél több súlyt a mérleg pozitív oldalára, azzal, hogy igyekszünk minél több helyzetet az életünkben a jó oldalról megközelíteni. Köszönöm, hogyha meghallgattad ezt a videót, igyekezzünk a következő napokban, amikor felmerül valamilyen helyzet, és ahhoz először negatívan állunk hozzá, meglátni benne a jót, és ezt hangosan akár ki is mondani, hogy ezáltal még jobban erősítsük a pozitív oldalát ennek az egésznek, és ezáltal majd a következő években minél több jó lehetőséghez hozzájutni, vagy meglátni az életben, azáltal, hogy kizárólag pozitívabbak vagyunk. Szóval vigyük a pozitív energiákat tovább innen ebből a videóból, és most is esetleg mondja egy-két dolgot, ami jó volt a mai napodban, én is mondok egyet. Nagyon jó volt edzeni, itt a hóesésben tudtam egy tök jót edzeni, és ilyen nagyon jó időben végeztem, és nagyon jól éreztem magam utána. És egy másik jó pedig, hogy kaptam húslevest a kedves barátnőmtől, mert elmentem hozzá, elbicikliztem gyorsan, és átadtam neki, szerettem volna, hogy kinyomtassak 2 szerződést, és azt kinyomtattam, és azt odaadtam neki, és cserébe kaptam húslevest, szóval ez is egy pozitívum, mert azt meg tudom menni vacsorára. A másik jó dolog pedig, hogy fel tudtam menni ezt a videót, és majd mindjárt megérkezik az első vendégem. Te is mondjál egy-két jó dolgot, ha már itt vagy, és legyünk pozitívabbak. További szép napot, és találkozunk a következő videóban, bátya. Peace, peace, peace.